Eközben odabent a mennyasszony készülődött. A hajkoronán már az utolsó simításokat végezték. Meg is lett az eredménye, hisz a vőlegény nem futamodott meg, ellenkezőleg hatalmas násznép kísérte élete párjáért. Heut ist die Braut mit Rosen geschmückt, Kreuz und Kummer hat sie noch nie gedrückt. Kreuz und Kummer kommt später nach und nimmt kein End bis an das Grab. Ma a mennyasszony rózsákkal ékes, bú és bánat még nem ért szívéhez. Könny és bánat csak később jön, sírik kísérve örökkön. Heut müssen die Eltern viel Tränen fließen, weil sie ihr Kind verlassen müssen. Dem Kind den tut's von Herzen leid, weil es von ihren Eltern schreit. Ma a szülők sok könnyet ejtenek, mert gyermeküktől búcsút vesznek. Szíve fáj fiúnak, lánynak, mert ma szüleiktől elválnak. Jesz éve kerikmány topte, firszán kutum vég. Zenészek elrontották, mert egy sváb lakodalmasnál a mennyasszony kikérés után nem kezdjük a hacacáréval, ameddig még nincsenek összeadva. Tehát a magyar lakodalmaknál már a templomba is azt hiszem sokkal nagyobb hangulattal, tánccal, nagyobb hívvel mentek, mint mi nálunk. Hiába nagy rendezvény, minden nem lehet tökéletes, a templomban már helyreállt a rend. Ismét a meghittség kapta a főszerepet. Most már szabad, a párt összeadták, ettől kezdve a sváboknál is a mulatságon van a hangsúly. Természetesen nálunk is a mulatság lesz a főszerep. Mi nagyon örülünk annak, hogy ilyen nagyon szép időnk van, és annak is örülünk, hogy ilyen sokfajta, tehát most a svábok mellett ott lesznek a szerbek, a horvátok, a székelyek, mindahogy ez így lenni is szokott egy nemzetiségi faluban, és ennek nagyon örülünk, tehát a lakodalomé a mulatság lesz most már a továbbiakban a főszerep. Mire a menet megérkezett a Széchenyi Művelődési Ház parkjába, már az ifjú pár is tudott ránk időt szakítani. Hogy készültetek erre a mai napra? Hát táncpróbákkal, végül is már 10 éve táncolunk, úgyhogy azóta folyamatosan. És ez most már, ha jól tudom, az 5. alkalom, hogy így megrendezik ezt a Dunamenti Fesztivált. El tudnátok képzelni azt, hogy ugyanilyen legyen mondjuk az igazi lakodalmatok, esküvőtök? Szerintem hasonló. Nekem most lesz augusztus 13-án is hasonló. Hát én nem igazán, még nem tervezem mostanában egyenlőre egyetem. Az ifjú pár tehát nem egy pár, de akárhogy is jól mutattak együtt, és sikeres volt a rendezvény, hála a helyi németségnek.